Figyelj elő, valamit mondok, mert látom, egy üveg volt, mondok, figyelj! Nem a kedve, csak születni az egyre, attól nem érzed magad jobban. Akkor is van bombolóban, tudom én, előtt vagy persze, szóval fejek rosszban fejte, vagy a fejeket jövél a névre, most már semmire nem még készülni. Hiába vagy gazdag, az régiek megtartnak, a posta el van vetve, te meg a főrád vetve, ott már hiába a ügyvéd, aki a törvényektől megvéd, senki a folyó álló, és a szakadél álló, a halálhúzás téhés, a túlrás téhés, majd rólad szólnak a hírek, elfasztal a sajtok, csak a pokolra már jutni, annak balra másik ajtók, de a szentséget nekem át, de az nem már tudja, a megjobbság is, a legjobb szolgáltatás nyújtja. Nem vagy ába, és a végén nem alatt szába, de mindenről úgy az élet, úgy van, tudod fel, ami életé. Hiába vagy bátor, minden római, valójától, aki remélem, mint a szikla végén, szeretnék elég szikla, az utolsó végén, és a túlvilág végén, majd rólad szólnak a hírek, veled aztán a sajtot, aki a pokolra már jutni, annak a balra második ajtót, de a szentséget szigetekre már, nem az ügyet a ügyönnek, a mennyország is, a legjobb szolgáltatás nyújtja, mi a társadalmat menjenek a múltat, meg látom menjen be, mi a társadalmat menjenek a múltat, meg látom menjen be, mi a társadalmat menjenek a múltat, meg látom menjen be, mi a társadalmat menjenek a múltat. Emberek meg élet, és minden a félre, sorban nyílnak a bankok, és mindenek a rangok, hogy ennyire állapotod, mekkora mellődik. Nekik írok rendben, hogy van a belőlük, a kapja a belőlük.